Üdvözlök mindenkit a mai beszélgetés alkalmával. Ma egy ingyenes, nagyon nagy tárhelyet szeretnék bemutatni. Miért? Mert sokszor előfordul az, hogy valamit meg szeretnénk osztani. Ehhez természetesen rengeteg lehetőség van. Én a rengeteg közül egyet fogok bemutatni, méghozzá a Megaboxot, ami az egyik személyes kedvencem. Miért? Mert végponttól végpontig titkosított, az adatokat titkosítva tartja, illetve van hozzá akár terminálos, akár pedig grafikus felületű program, és működik természetesen böngészőből is. Azaz minden olyan lehetőséget megad, ami számomra fontos. Bár én említettem a végponttól végpontig titkosítást, azaz az adatokat titkosítva tartja, titkosítva küldi, és abba és ott, ahova te küldöd az adatot, aki letölti, annak bizony ott lesz kibontva, tehát nem fognak belelátni a te adataidba. Ennek ellenére a biztonságot tartsuk szem előtt. Ha feltöltesz ide egy adatot, egy fájlt vagy akármit, véleményem szerint az a leghelyesebb, hogyha te azt titkosítod, azaz tömöríted és adsz hozzá egy jelcot. Ez egy atombiztos dolog, természetesen, de sokkal nagyobb biztonságot ad, mint hogyha csak a Mega NZ-nek a titkosítására hagyatkoznál. Nem fogják a te családi képeidet, szerelmes leveleidet, vagy akármilyen dokumentumokat, amiket te ide feltöltesz megnézegetni, de az ördög nem alszik, hiszen tudjuk, hogy a legnagyobb kincs jelen pillanatban az információ, és mindenki ellen kémkedik. Azaz én jellemzően titkosított adatokat szoktam feltölteni, amik, hát bizony lehetnek semlegesek is, de a titkosítás ennek ellenére megtörténik. Én próbaként, bemutatásként természetesen egy semleges, pár darab háttérképet tartalmazó fájlt fogok bemutatni, hogyan lehet fel meg letölteni, hogyan lehet linket hozzá készíteni, meg egyéb. Azaz nyilvánvalóan, hogyha valakinek nagy ingerenciája van ezt letölteni, hát nyugodtan letöltögetheti, hiszen látja a kódokat, amivel titkosít a Mega NZ, és látja az egyéb dolgokat, amiket hát bizony-bizony meg kell adni ahhoz, hogy a társad, akinek küldöd, az bizony le tudja tölteni, illetve vissza tudja fejteni a titkosított fájlt, amit a Mega NZ csinál. Azaz felmész a Mega NZ oldalára, és csinálsz egy darab, azaz egy darab olyan fiókot, amit te használni tudsz. A reklám azt mondja, hogy 50 gigabájtot fog neked adni, ami jelentős mennyiség, de én azt mondom, hogy ha nem használod a fiókot, azaz nincs leföltöltögetés, aktív munka, ez össze szokott menni. Erre nagyon figyelj, gyakorlatilag összemegy 15 gigára, és az adataid elveszhetnek, tehát ezt a fiókot természetesen aktívan használni kell. Azt is hozzá kell tenni, hogy eddig én mindig kaptam egy értesítést arról, hogy hát bizony te nem használod a fiókot, légy szíves már beszállni és megnézegetni, hogy mi van ott, mert különben ki fogunk téged innét piszkálni, kisebb tárhelyet fogsz kapni. Ennyit, tehát erre figyeljetek, hogy aktívan működő, aktívan felhasznált fiókokat érdemes létrehozni. Nyilvánvalóan van fizetős verziója is. Természetesen mindenki el tudja dönteni, hogy a nagyobb tárhely a nagyobb méretű letöltési, feltöltési limit, mert van egy, ha jól emlékszem, 5 gigányi napi limited van, tehát annyit tudsz feltölteni, meg letölteni, de a társait, ha 20 embernek adod oda a linket, amit letölthet, és leszeretne tölteni őnekik is, csak a saját fiókjukba, vagy a saját letöltési irányukba van 5 giga, tehát nem lesz itt neked különösebb problémád, azaz érdemes arra figyelni, hogy ha 50 gigás tárhelyed van, azt egy nap alatt nem fogod tele tölteni, mert 5-5 gigánként megáll a feltöltés, és a következő nap, illetve idő teltével ez folytatódik. Ez nem jelent gondot, 5 gigányi anyag feltöltése, letöltése hát az elég nagy. Nyilván nem a filmeket fogjuk itt tartani. Azaz eldöntheted, hogy esetlegesen neked van-e szükséged nagyobb méretű tárhelyre, ez nem megy össze akkor, hogyha te nem használod, amíg fizeted, vagy nagyobb le- és feltöltési limitre. Nyilvánvalóan az összegek nem egy, hát hogy is fogalmazzak, egetrengető 2000 forint környékén van 400 gigabájtnyi adat tárolási lehetőség és 1 terás feltöltési lehetőség, azaz simán
azonnal feltudod a 400 gigát ezzel a feltöltési limittel, letöltési limittel tölteni, le is tudod szedni, azaz kellemes árak vannak, azt is vedd észre, és nem kell azonnal, nem is tudjátok, hiszen a kommenteket okkal letiltottam, rögtön beírni, hogy bizony ez reklám, nem reklám, hiszen nekem sem a videó alatt, sem a blog bejegyzéseimbe soha nincs fizetős link, azaz egy fillért nem kapok a Megától, hogy bemutatom. Ezt már óvatosságból el szoktam mondani, hogyha olyan témát érintünk, amiben ilyesmi előfordul, hiszen az emberi rossz hiszeműség ezen fog meggazdagodni, ja nem. Természetesen az Magyarországon, illetve a világban nagyon elterjedt. Az ember csinál egy videót, rögtön kapja a kritikát, hogy biztos pénzért, vagy egyéb. Oké, lépjünk is tovább. Azaz, hát nekem bizony nincs fizetős előfizetésem ennél az oldalnál. Miért? Mert mi a regisztrációnak az útja? A regisztrációnak az útja az, hogy megadod a első, illetve második nevedet. Nekem kis virág, a nevem, a mail címem linuxvideok@, megpróbáljuk a kukacot eltalálni, és protonmail.com. Ha lehet, nem muszáj ezt a fiókot, mail címemet teletömni mindenfajta dologgal, nem fogom nézegetni naponta, hetente egyszer nézek rá, gyakorlatilag ez egy ilyen biztonsági mail címem, ahova azok az értesítések jönnek, hogy van-e feliratkozó a videómra, illetve arra használom, hogy pár ismerős időnként átküld nekem nem fontos dolgokat, és meg kell adni természetesen a jelszavadat, és én meg is adom szép hosszú jelszót, azért arra figyelj, hogy ez ne legyen valami olyan, amit elfelejtesz, megmutatom azt a trükköt is, hogy hogyan lehet el nem felejthetővé tenni, azaz van egy letölthető kód sorozat, amivel jelszó és egyéb nélkül is vissza tudod állítani a fiókodat. Oké, de ez a későbbiek. Elfogadsz mindent, természetesen anélkül nem tudsz tovább lépni. Én azt tapasztaltam, hogy jó néhány ilyen fiókon van, de spamet, egyebet nem fognak küldeni, azaz nem olyan ez a tárhely szolgáltató, hogy az adatod mail címed megadása után napi 20-szor a nyakadba küldik, hogy légy szíves venni tornacipőt, sapkát, akármit, amire neked igazából szükséged nincs, meg nem küldenek naponta olyan levelet, hogy légy szíves már előfizetni nagyobb tárhelyre, mert különben neked nem lesz nagyon jó. Oké, rányomunk és csinálunk egy rendszert, és lementjük, és nézzük meg a fiókunkat, hát megnézzük a fiókunkat, van-e beérkezett levél, látható, hogy tele van a fiók levéllel, igaz? Na hát ennyire szoktam ezt a fiókot használni, biztonsági fiók, és azt mondja, hogy légy szíves, hát bizony, ezt a mail címedet megerősíteni, verifikáljuk a mail címünket, és be is tudunk lépni, megadjuk a jelszót, és megadjuk a jelszót. Remélem nem ütöttem be, mert ez viszonylag új, és nem akarjuk lementeni, nem mentjük le. Ennyi. Kapsz egy agitációs dolgot, hogy van fizetős lehetőség, nyilvánvalóan látható, hogy 10.000 forinttól 0 forintig. Mi éppen ezt használjuk, nem szeretnénk előfizetni, bár nyilvánvalóan, hogy akinek nagyobb tárhely kell, és kényelmesen szeretne vele dolgozni, annak van lehetősége. Láttátok, mail cím, jelszó, megerősítés. Ez azt jelenti, hogy ha csinálsz 600 darab mail címet, mindegyikre tudsz 50 gigabájtnyi tárhelyet ingyenesen beszerezni saját magadnak. Azaz egy kicsit nem szép, de legalább hasznos számunkra, hiszen akkora tárhelyet kapunk ingyen, amekkorát akarunk, hogyha több mail címet is regisztrálunk. Hát bizony nekem megmondom, hogy ez nagyon jó az ingyenes, és látjátok, ahogy leregisztráltam, van annyi eszük, van annyi odafigyelésük, hogy azonnal egy visszaállító kulcsot küldenek neked, amit te le tudsz menteni, ebben a pillanatban le fogod menteni, lejön egy sima TXT fájl, amit te ki tudsz nyomtatni, a jelszómenedzseredbe be tudsz tenni, vagy el tudsz menteni, felhívják a figyelmedet, hogy el tudod menteni a jelszót, vagy ezt a kulcsot, amivel visszaállíthatod a te fiókodat,
ezt tedd meg, én minden esetben megteszem. Miért? Mert előfordulhat az, hogy elfelejtem a jelszót, vagy elfelejtem a mail címet, amit használok. Ennek a megadásával bizony visszaállíthatod a fiókodat. Én egy titkosított dokumentumba, illetve pontosítok, titkosított tárhelyen, egy VeraCrypt tárolóba bizony ezeket rögtön beszoktam másolni. Ahogy látod, a használata nagyon egyszerű. Van egy tárhelyed, amin különböző lehetőségeid vannak. Én azt mondom, hogy két olyan feladat van, ami bizony nagyon-nagyon fontos, töltsünk is fel valamit. Én, hát bizony, itt van-e, ezt átteszem a másik monitorra, hogy kényelmesen húzzam, és fogok fájkezelőbe egy darab fájt, és ráhúzom, és utána megmondja, hogy mit szeretnék feltölteni, wallpaper, tehát ez a háttérkép gyűjteményem mind a 6 darabnak a tömörített verziója. Azaz, igazából érdektelen a célunk mi? Hát a célunk a adott felhő tárhely, ahol fel tudom tölteni. Nyilvánvalóan, hogyha vannak már elkészített mappáid itt, akkor válogathatsz is közöttük, de hát igazából én nem szeretnék most ezzel foglalkozni, hogy csinálok egy mappát, aminek van egy neve. Azt hiszem mindenki meg tudja csinálni, és upload, föltölt, és szépen tölti föl. Ez nem egy nagy darab, és föltöltöldött. Hát bizony, látható, hogy van itt egy kis leírás, angolul, az bennünket nem érdekel, mit fogunk ezzel csinálni, remove, eltávolítjuk, megkérdezi, hogy igen, igen, bár van lehetőség arra, természetesen, hogy ezt a állandó kérdezek mindenfélére, témát kikapcsolt, ide beteszed a pipát, és nem kérdez rá többet, azért jobb, hogyha amikor itt dolgozol, rákérdez, hogy valamit kitörölsz, vagy nem. Oké, kitörlöd. A kitörlés után egyértelműen ide belekerül a szemetesbe. A szemetesből vissza tudod állítani. Arra figyelj, hogy eléggé furán számolják itt a tárhely felhasználásodat, azaz a szemetes is beleszámol. Azaz a szemetest, hogyha nagy mozgás, törléseket csinálsz, időnként ki kéne üríteni, mert különben észreveszed, hogy a tárhelyeden alig van valami, és mégis azt mondják neked, hogy majdnem tele vagy. Oké, erre azért érdemes figyelni, hogy a szemetesben lévő dolgokat is beleszámolják, rákattintasz a tárhelyeden a szemetes ikonra, és utána ki tudod üríteni. Itt te, látható, nagyon egyszerű megoldásod. Oké, már feltöltöttük ezt a szigorúan titkos, mindenki által vágyott fájt, azaz meg szeretném ezt osztani. Hogyan tudod megosztani? Természetesen nem úgy, hogy megadod a jelszavadat, meg megadod a mail címedet, és ide be tud lépni valaki, és kalózkodni, és össze-vissza törögetni, meg egyéb, hanem rákattintasz, jó, begér gomba, látható, sok mindent kiír, de bennünket jelen pillanatban 2 darab érdekel. Ha saját magadnak szeretnéd letölteni, és böngészőn keresztül, természetesen vagy cippelve, vagy standard, azaz az adott állapotban le tudod tölteni a saját gépedre. Nagyon izgi. Szerintem ebbe semmi nehéz nincs. A másik, hogy kérünk egy linket, a link első, úgy emlékszem, az első kérésénél azt fogja neked mondani, hogy azért vigyázz, hogy kivel mit osztasz meg, megfigyelj oda. A következő dolog, hogy kapsz egy szép hosszú linket, igazából avval nem kell törődnöd, hogy ez micsoda, szépen a kopira rákattintasz, és rákerül a vágólapra, de ki is jelölheted, és úgy, és ezt a linket meg tudod osztani mással. Copy. Oké, és ide van írva, hogy bizony ő rákopizta. Átmegyek egy másik böngészőre, amiben nem vagyok bejelentkezve, ide a címsorba bemásolom a, hát amit kaptam, mert hát az a mailbe el tudod küldeni. Rákattintunk, és mit mond? Hát bizony, hogy megkaptad annak a fájnak a linkjét, ami importálhatod a saját fiókodba, vagy letöltheted, vagy a transferhez a appokat, a hozzáadott programokat is használhatod. Oké, vagy letöltöd, vagy importálod a saját fiókodba. Nyilván, hogyha saját fiókodba akarod importálni, akkor vagy be kell lesz jelentkezve lenni abba a fiókba, vagy megkérdezi a jelszavadat, vagy egyéb. Itt jön a másik olyan, amiért én nagyon-nagyon megkedveltem a Megát, azaz, ha van egy olyan gyűjtemény, amit szeretnél tükrözni egy másik megatárhelyre,
nem letölteni, csak egy biztonsági másolatot csinálni, vagy haverral az egészet egyben megosztani, akkor nem azt kell csinálni, hogy az összes linket elküldöd, neki aztán letölti a saját gépére, aztán föltölti a saját fiókjába, na, hogy nem azt kell, hanem importálhatja azokat az állományokat, amihez neki linkje van a saját tárhelyére, azaz tárhely-tárhely közötti tükrözés villámgyorsan át fogja másolgatni, hát villámgyorsan az adatmennyiségtől függően, át fogja másolgatni a másik megaboxba. Azaz van tükör másolatod egy-egy biztonsági mentésről, egy-egy feltöltött adat halmazról. Szuper! Ugyanígy, ahogy én egy file linkjét és visszafejtési kódját bizony meg tudtam szerezni, ugyanúgy egy könyvtárét is meg tudod szerezni, azaz ha minden file, amit meg akarsz osztani a haveroddal, egy könyvtárban van, akkor nem 500 darab linket fogsz neki elküldözgetni, hanem a könyvtárra kattintasz, ugyanezzel a módszerrel megkapod a könyvtárnak a linkjét. Bonyolult? Nem. Tehát gyakorlatilag webböngésző minden felületre van Windowsra, természetesen Macintosra, vagy Androidra, Linuxra, mindenben működni fog, nem vagy hozzá kötve egy-egy programhoz, egy-egy hát operációs rendszer típushoz, hogy kényelmesen tudjál ezzel dolgozni. A másik, hogyha limitekre figyelsz, nyilvánvalóan iszonyat nagy mennyiségű adatot tudsz mozgatni, ha napi 5 gigabájtot mozgathatsz, és 50 gigabájt tárhelyeket kapsz, akkor nagyon sok adatot tudsz mozgatni, és úgy tudod mozgatni ezeket az adatokat, hogy a letöltéshez nem kell semmi egyebet megadnod, azaz a link megvan, le tudod tölteni, és nem lesznek olyan kis képecskék, hogy te nem vagy robot, és légy szíves bejelölni a zebrákat, mármint a gyalogos átkelőket, vagy a villanyrendőrt, jelzőlámpát, vagy a buszokat azonnal képen, amikor le akarsz tölteni, azaz villámgyorsan, mindenfajta macera nélkül tudsz ezzel dolgozni, eltérően különböző olyan rendszerekkel, akik elvárják tőled, hogy hát ha nagyon mennyiséget mozgatsz, akkor már légy szíves előfizetni, ha 2-3-4-5 letöltés után már előugrálnak a képek, vagy pedig azt mondják, hogy hát bizony ez a prémium kategóriába tartozik, és ezt a méretet hát bizony se föl, se le nem tudod tölteni, csak akkor, hogyha előfizető vagy. Azaz egy szuper, ingyenes és kényelmesen kezelhető rendszerről beszélünk. Ahogy az elején említettem, azért szeretem ezt a szolgáltatót, mert ad egy normális programot, ismétlem, normális programot, bár az is igaz, hogy több felületen tudsz dolgozni, de nem mindig, és nem a legideálisabb az, hogyha böngészőn keresztül töltögetsz fel és le. Miért? Mert az nem automatizálható. Becsukod a böngészőt, abban a pillanatban megszakad a feltöltés-letöltés. Igazából nagyon jó dolog az, hogyha van egy normális, működőképes és könnyen telepíthető, ismétlem könnyen telepíthető programcsomag, amivel tudod ezt a felületet használni. Miért? Mert nyilvánvalóan vannak olyan szolgáltatások, amihez például Windows alatt nagyon kényelmes elérés van, és vannak olyan szolgáltatások, hogy hát bizony Linux alá nincs, vagy csak kinkeservesen felrakható, különböző gányolással felrakható, hát programokat kapunk, nem is kapunk, hanem valaki megírta, esetleg azok már nem működnek, nem úgy működnek, nem úgy történik az autentikáció, tehát az ellenőrzése, hogy neked jogosultságod van-e az adott fiókhoz, azaz itt vannak ilyen szolgáltatók, akik a Linuxot háttérbe szorítják, nyilván Windowsos, hát nyilván ez a rendszer és ez a program működik természetesen Windows alatt is, már bizony ők azt mondják, ja, használjunk Windowsot, de hát én inkább Linuxot használok, és kikerültek azok a szolgáltatások, azok az ingyenes szolgáltatások a hát igényeimből, amiket bizony nem működnek rendesen Linux alatt. Miért? Mert én Linuxot használok, és már annyira elterjedt a Linux, hogy legyen szíves mindegyik ingyenes tárhely szolgáltató, hát biztosítani azt, hogy normális, jól működő, a Windows-ossal teljesen megegyező program legyen, vagy nem használó. Ennyi.
bár őnekik ez anyagilag nem jelent semmit, de nekem lelkileg jó, hogyha olyan tárhelyszolgáltatót, olyan akár támogatok, erkölcsileg például úgy, hogy bemutatom a szolgáltatását, aki figyelmezett arra, hogy bizony vannak olyan fura lények, akik Linuxot használnak. Szörnyű, nem? Használja mindenki Windows. Na hát ez nálam nem működik. Oké, mi és hogyan kerülnek elő ezek a programok? Nyilván ide rákattintasz, sok különböző lehetőséget kapsz. Természetesen elmondják, hogy a free és ekkora helyed, hát upgrade-elhetsz. Nyilván ők is pénzből élnek, mindig és folyamatosan megkapod azt, hogy hát van lehetőség tárhelyet vásárolni, kényelmes jobb szolgáltatást venni. Egyértelmű, mindenki pénzből él, ha tetszik, fizetsz rá egy kicsit, és nagyobbat kapsz, ha nem tetszik, nem kell nagyobb, vagy éppen úgy gondolt, hogy egy kicsit trükközöl, több mail címen regisztrálsz, hát akkor bizony mi lesz? Nem kapnak pénzt, és használod ingyen a szolgáltatást. Itt is felhívják a figyelmedet, látod, hogy exportálhatod a visszaállító kulcsot, ez nagyon fontos, mert utána, ha te elfelejted a jelszót, és nincs ilyened, vagy elfelejted a mail címet, és nincs ilyened, azaz a feledékeny vagy, akkor nem fogják visszaállítani neked a fiókot. Oké, kérhetsz jelszópótlást, de nekem vannak olyan, hát bevallom őszintén, nagyon-nagyon régi, és már megszűnt mail szolgáltatónál lévő, hát bizony mail fiókjaim, amire itt regisztráltam, amire hiába küldenek jelszópótlást, hát nem fogom megkapni. Miért? Mert az a szolgáltató már megszűnt, vagy nem vagyok nála előfizetve. Oké, nézzük is meg, platform, rákattintunk a platforma, mobil, desktop és egyéb ilyen dolgokat kér. Én kettő dolgot szeretnék bemutatni, mivel ezekhez értek nyilván, nem a Windows-ost fogom bemutatni, vagy a NAS-hoz készült szolgáltató csomagot mutatom be, hanem azt, amit én használok, asztali felhasználóként. Kettőt érdemes letölteni, a kettőből egyet fogok bemutatni, mert a következő gondolat, amit hát érdemes észrevenni, Mega Command, rákattintasz, ez egy parancssoros, hát nyilván a Linuxot felismert, hogy azt használunk, és le tudsz tölteni egy parancssoros felületet parancsokkal, azaz scriptesíthető dolgot, amit érdemes átnézni. Erről a témáról volt egy cikkem a honlapon, keressétek meg, olvassátok el, de szerintem a help elegendő. Itt is, mind a másiknál fontos, hogy a disztribúciódat jól kiválaszd, azért azt remélem tudod, hogy most Debiant használsz, vagy Susét, vagy Archot, vagy Mintet, vagy akármi, azaz le tudod tölteni, és a megszokott módon természetesen telepíteni vészes gyorsággal. Visszamegyünk ide, és a platformok között a desktop appot le kellene tölteni, és kiválasztod a disztribúciót, azt, amit te használsz nyilvánvalóan, és van lehetőséged különböző integrációt tenni. A Tunár, Dolphin és a Nautilusba be tudod integrálni ezeket a dolgokat, hát nagyon szép, nagyon jó. Én igazából ezzel nem foglalkoztam, hogy még fájkezelőbe is beintegráljam, hiszen az itt látható kis ikonkával fedett kis programot használom. Letöltöd, installálod. Ez nem okozhat számodra gondot, hiszen gyakorlatilag annyi, hogy a letöltött fájra rákattintasz, és utána elindítod a akár start menüből, akár parancsorból a Megának az eszközét, ami ilyen kis ikont fog neked felrakni. Nézzük is, mi van mögötte. Láthatóan be kell jelentkezni. Gondolom senkinek nem okoz gondot, hogy bejelentkezzen, hiszen tudjuk, hogy a Linux videók kukac protonmail.com, és megadjuk a jelszót, ezt nem fogom mondani, és login. Egy kicsit dolgozik. Itt is kapsz egy panelt, megkérdezed, hogy mit szeretnél szinkronizálni. Az egész tárhelyet szinkronizálod a gépeddel, azaz el-vissza letöltögeti, föltöltögeti, és szinkronba kerül, azaz szinkronizálni tudsz egy darab könyvtárat, többet is természetesen, és utána
nagyon-nagyon jó dologba lesz részed, hiszen itt is, ott is meg lesznek az adataid. Nyilvánvalóan van lehetőség, hogy az általad kijelölt könyvtárakat szinkronizáld. Én természetesen ezt szoktam választani, vagy mondhatod, hogy te majd később beállítod az egészet, és az neked úgy jó, nézzük is meg a szinkronizálást. Meg kell adni azt a könyvtárat, ami a te gépeden van. Természetesen fájlkezelőbe is ki tudod jelölni, hogy mit szeretnél szinkronizálni. Sokszor, sok helyen elmondtam, és ez az én magánvéleményem, hogy a rendszerlemezről nem biztos, hogy érdemes azért tárhely mennyiséget levágni, azaz rendszerlemez adattárolásra használni, mert az a legkényelmesebb, és alapesetben a programok is odarakják a szinkronizálós, letöltögetős mappákat. Például a torrent kliensek is azt csinálják, hogy azt mondják, hogy a letöltés mappába fognak ők alapesetben letöltögetni, és az bizony általában a én home könyvtáromban, tehát a saját könyvtáromban van, ami a gyökér könyvtárnak az egyik könyvtára természetesen a rendszer lemezen. Miért nem szeretem ezt a megoldást? Azért, mert ha csinálsz 3-4 ilyen mega boxot, és fullra töltögeted, mert haverok is oda berakosgatnak, bemásolgatsz oda egy csomó nagy fájt, és akkor szinkronizálod a rendszerlemezzel. A rendszerlemez nem érdemes totál teletömni, vagy ész nélkül oda töltögetni semmit, mert ha ott vészes gyorsasággal mondjuk egy 50 gigás tárhelyet szinkronizálsz a saját gépeddel, akkor 50 giga le fog pattanni a rendszerlemezedről, majd a következőnél 100, és utána egy 120-as lemezen, a rendszerlemezen azt látod, hogy bocsi, elfogyott a hely. Előfordulhat olyan, hogy kilépsz, és utána nem tudsz visszalépni a Linuxodba, mert beadod a jelszavadat és a felhasználói nevedet a grafikus bejelentkezésnél jól, utána egy picit gondolkodik a gép, és visszadobja az üres jelszóbekérő panelt, hát bizony, hogy add meg. Ilyenkor a kezdő azonnal frászt kap. Mit lehet tenni? Nyilvánvalóan arra kell figyelni, hogy a rendszerlemez ne töltődjön meg. Én természetesen különálló lemezre szoktam akár letölteni, akár szinkronizálni. Oké, mivel ezt nem használom, csak bemutatásra csináltam ezt a fiókot, bizony nem szeretném különösebben, hát bizony ezzel foglalkozni, hogy más partícióra rakom ezt át, ezt a könyvtárat. Oké, megafolder, a megabox helyeden lévő könyvtárat kell megadni, mivel nekem gyakorlatilag egy, azaz egy darab fájl van a gyökérkönyvtárban, evel nem fogok foglalkozni. Ha erre rákattintasz, nyilván kilistázza, lekérdezi és kilistázza ezeket a fájlokat, illetve könyvtárakat. Oké, és nextre kattintunk, és enjoy, mehetünk finishbe, és készen is vagyunk. Kiírja szebb vagy csúnyább ki, melyik ilyen értesítő felületet használja, kiírja, hogy bizony ő dolgozik, mind a fene, és utána mit látunk? Természetesen mit látunk? Egy ideig dolgozik, és utána szinkronba kerül a megaboxod, a megadott könyvtárral. Ahogy látni, Home, Laci, Megasync, ebbe szinkronizáltam, és itt van a nagyon titkos fáj, amiben pár darab bizony háttérkép van. Ennyi az egész, azaz ő automatikusan megcsinál mindent. Oké, hát ezen kívül azért elég sok mindent tud ez a kis rendszerke, programocska. Nézzük is át, hogy mit csinál. Idehozom erre a monitorra, nyilván nekem kényelmi szempontból már úgy van beállítva, hogy a másik monitorra dobja ki ezt a beállító panelt. A tárhelyet bizony, hát ő megmondja, hogy mekkora méret van és mekkora helyed van. A következő a beállításnak a lényege. Ezzel vagy a könyvtáradat, amit szinkronizálsz, illetve be van állítva, vagy a tárhelyre tudsz fellépni böngészőn keresztül, nem igazán érdekes, elindíthatod a szinkronizálást, illetve hozzá tudsz adni olyan plusz könyvtárakat, amit szeretnél szinkronizálni, vagy föltölteni jelen esetben, hiszen meg tudsz egy linket nyitni, Open Links, arra rákattintva ide bemásolgathatod azokat a linkeket, amelyeket te szeretnél használni,
illetve havertól, ismerőstől kaptál, és szinkronizálni szeretnéd akár a saját tárhelyeddel, akár a saját gépeddel. Szuper, nem? Kapsz jó hosszú listát, hogy ezeket a fájlokat hát bizony neked át szeretném adni, akkor nem kell egyesével rákattintgatni, hanem ide szépen beteszed, és leszinkronizálja a megadott helyre. A feltöltés, letöltés, hát bizony ez nem okozhat senkinek gondot, streamelni is tudsz, ezt én soha nem használtam, ki se próbáltam. A lényeg a setting, beállítás. Free accountom van, ezzel a néve Export Key. Tehát, hogyha te elveszted a jelszavadat, vagy a e-mail címedet, és sehogy nem tudod visszaállítani az elérésedet, akkor nagy hasznát veszed ennek a kiexportált szövegnek, hiszen visszaállíthatod az elérésedet. De talán jobb lenne, hogyha az elején, amikor megcsináltad a fiókot, akkor már elkészítetted volna, és biztos, hogy biztos jó helyre elraktad volna. Ki tudsz lépni az adott fiókból, nyilvánvalóan egyértelmű, ha több fiókod van, kilépsz, visszalépsz a másik jelszóval, és jó lesz, a jelszavadat ki tudod csereberélni. Ezt érdemes megtenni ciklikusan, és utána lekérni a kulcsfájt, vagy azt a visszaállító fájt, ami számodra hát bizony nagyon fontos, ahogy elmondtam. Én havonta csereberélem a jelszavaimat, nem egy nagy dolog, egy olyan 30-40 hely van, ahol megteszem ciklikusan a jelszócserét, de az én lelkemnek bizony lényegesen kényelmesebb és jobb, hogy tudom, hogyha véletlenül egy jelszó kompromitálódott, akkor az még annélkül is, hogy tudnám, hogy ő kompromitálódott, egy idő után lejár alapvető biztonságtechnikai gondol, kijelzi egy csikkal, hogy mekkora terhely fogyasztásod van, vizuálisan láthatod, itt is felajánlja, hogy légy szíves már, bizony upgrade-elni a fiókodat, fizess egy kis manit nekünk, ha akarsz, akarsz, ha nem akarsz, nem akarsz. Kijelzések, tehát az információkat kiírja, igen, és a startnál induljon, igen. Szerintem mind a kettő fontos, én szeretem, hogyha leföltöltésnél kijelzi azt, hogy bocs, de éppen töltök, elindult a feltöltés, vagy nem, és bármilyen hibát jelez nekem, hogyha problémája van. Nyelvet kiválaszthatod, hát nyilvánvalóan a tradicionális kínai, meg román, meg egyéb mellett a magyar nincs itt. Ez van, így marad az angol. És ennyi, riportot is készíthetsz, nem érdekel bennünk szinkronizálás, a szinkronizálási könyvtár, és hova menjen föl az adott fájl, egyértelmű, hozzá tudsz adni, az előzőek szerint azt hiszem egyértelmű, olyan könyvtárakat adsz meg, ami számodra kényelmes és fontos, hogy föltöltöljön, le is tudod törölni, vagy ha nem akarod letörölni, de nem akarod a szinkronizálást jelen pillanatban folytatni, akkor természetesen a pipát kiveszed, a beírogatás megmarad, de a szinkronizálás nem megy. Nekem most sem a szinkronizálás menjen, hiszen bizony az egy fájlt szinkronizálja össze. A jogokat meg tudod adni, ez egy Linuxos dolog, nyilvánvalóan, hogy ki futtathat, kiolvashat, ki írhat, illetve kihajtathat végre egy programot. Én ezt a részt nem szoktam használni, a jogok megadását. A következő, hát bizony, hogy milyen a transfer kvótád, azaz az adott 5 giga, ugye emlékszem, 5 giga per naposból mennyit használtál el, hogyha nagyon idegesít, hogy itt van a végén, akkor nyilván upgrade-elhetsz, és itt vannak a limit megadások, nem az 5 gigát tudod megemelni, hanem a leföltöltési limiteket, azaz nyilvánvalóan, hogyha elindítasz egy szinkronizálást jó sok fájllal, akkor ő azt mondja, hogy hát tolom fölfele, vagy tolom lefele az adatokat, ahogy jön. Én nem törődök mással, akármi, hát például a böngészőt is jól kitúrja sebesség szempontjából, és a böngészésed lelassulhat, limitálni tudod a leföltöltési sebességet, a kapcsolatok számát is meg tudod adni. Nyilván én ezeket nem használom, éjszaka szoktam felszinkronizálni a dolgokat, alapesetben így akkor a leföltöltés, mert ha van proxyd, van proxyd, ha nincs proxyd, nincs proxyd, ha van proxyd, beállítod, az adott helyzetbe egyértelmű erre iránymutatást nem tudok adni, ennek két oka van, nekem nincs proxy, a másik meg a te adataidat nem tudom simán
a proxynak a típusát, a szervert, illetve az ottani jelszó felhasználói név párossal tudod meg a rendszergazdatot segíteni. Ha meg te állítottad be, te tudsz magadnak segíteni. A másik alapértelmezett foldereket, mappákat tudod megadni, én nyilvánvalóan nem szoktam ezzel nagyon vacakolni, a leföltöltésnél bizony fontosak ezek, de én mindig úgy adom meg, hogy a letöltési mappa hol legyen, és nem itt az alapértelmezett dolgokat változtatom meg, le- vagy feltöltési mappákat a szinkronizálásnál adom meg, ha meg linkeket kapok, akkor meg ott is megkérdezi, hogy hova szeretnéd tölteni. Meg lehet adni olyan fájlkiterjesztéseket, olyan neveket, amiket kizársz a fel-letöltögetésbe. Nyilvánvalóan egy temp fájt, egy ideiglenes fájt nem biztos, hogy érdemes leföltöltögetni, azokból nem készítünk mondjuk biztonsági másolatot egy tárhelyen, nyilvánvalóan egyértelmű. Hozzá tudsz adni, illetve hogyha valami éppen életed vágya, hogy a desktop ini, Windows-os mappa, megjelölés, az bizony légy szíves feltölteni, akkor fel tudod tölteni, ezt szépen ki is tudod törölni, én kitörölhetem, mert nekem ilyesmim nincs. Gyakorlatilag ennyit tud, azaz nagyon egyszerűen megadod a szinkronizálandó mappákat, és megadod a tárhelyeden a mappákat, és utána rábízod, a kettőt szinkronizálja. Én, ahogy mondtam, jellemzően úgy használom, hogy van egy könyvtár, abba tömörítve és jelszóval védett tömörítéssel elkészített fájlokat mentek, tehát egy biztonsági mentés, ami ott marad statikusan, illetve a megosztandó dolgokat is ezen elgondolás mentén szoktam elkészíteni. A másik dolog természetesen, hogyha felmész a megaboxodba, és rákattintasz az adott fájlra, ami megosztásra került, akkor ott törölni tudod a megosztó linknek a megadását, és utána már azonnal linken, amit megadtál, nem elérhető. A másik, ami most jutott eszembe, de mindig az eszembe van, hogy el kell mondani, hogyha erről van szó, vagy le kell írni, hogyha egy fájlnak adsz egy linket, és odaadod a havernak, és nagy lelkesedésbe a rendrakási mániád miatt átrakod egy másik könyvtárba, akkor az a link nem lesz jó. Tehát erre nagyon figyelj, odáig élnek a linkek, amíg azonnal helyen vannak, és aktív a link. Ha átmozgatod, átmásolod, vagy főleg törlöd, mondjuk ez logikus, akkor az a link nem fog működni. Oké? Én párszor belefutottam, hogy rendezgettem, osztogattam meg a fájlokat linkkel, és odébb tettem, áthelyeztem egy másik mappába az adott fájt, és utána jött a kritika, hogy bocs, de nem tudok letölteni. Miért nem jó a link? Hát pedig én másoltam, nem kézzel írtam be, aztán kiderült, hogy ez így működik. Oké, köszi szépen, sziasztok, és mindenkinek jó és odafigyelős fájmegosztást szeretnék kívánni, és jó megabox használatot. Sziasztok!